Kedves hallgatók! Füle Lajos vagyok. Gondviselő atyám iránti nagy hálával mondom el itt verses bizonyságtételemet megváltó Uramról, aki szeretett engem, és önmagát adta értem. Jézusról írok, hálával tele. Hitemnek annyi drága titka van. Vagyok vérével írott levele, föladom hát, és elküldöm magam. Az atya. Kettőért terhelte a gond, mert két tékozló fia volt. Az egyik távol tékozolt, a másik közel tékozolt. Ám szeretete nem pihent. Az egyiknek elébe ment, a másiknak utána ment. Ez ő, ilyen ő. De ki vagyok én? Milyen vagyok én? Az Úr keresett és meglátott engem, hívott magához serdülő korom óta szent hívással, én azonban sokáig igyekeztem eltűnni, elrejtőzni előle. Egy-egy kapu előtt megállok, mikor új napra virradok. Fellapozom a Bibliámat, s elolvasok egy fél lapot. Egy-egy kapu mindegyik íge. Titokzatos lélekkezek mindegyiket szélesre tárják, mikor előttük elmegyek. Valaki szól, várunk, ne menj el. Valaki hív, szólít, haza. Elém lebeg a tárt kapun át nem ismert tájak illata. Kapuk a keskeny úton. Ott látom mindegyikben őt, de én csak állok tétovázva, szegényen a kapuk előtt. 1944 őszén, iszonyú bombazápor kellős közepén előmbe jött az én kegyelmes Istenem, és magához ölelt. Megmutatta, mit tett értem, kit adott értem, és én megismerhettem őt. Megértettem, mit jelent számomra, megváltottalak, neveden hívtalak téged, enyém vagy. Enyém a Zsoltárok 127:2 tapasztalata is. Szerelmesének az Úr álmában áld eleget. Hogy mondjam el? Ha azt mondom, hogy életemben sokszor átéltem ezt a nagyszerű csodát, ezt az álmomban kapott eleget, te nem hiszel nekem. Hogy mondjam el, hogy meghalt Jézus értem, s lehultak róla, mint árnyék a fényben, tegnapjaim nyomasztó terhei. S hogy mondjam el, hogy bármi képtelenség, de téged is épp így szeret az Isten. Írást adott felőle, véreset, kezedben van az evangélium. A hálából élünk, ha élünk. Hála nélkül mi más az élet, szakadéknyi mély hiányérzet, mibe az ember beleszédül. 6. évtizede már, hogy Jézus Krisztus nyomába szegődhettem, s bekerülhettem Isten műhelyébe. Közben azonban el kellett döntenem, miért és hogyan kívánok élni. Mit kívánsz? Végre el kell döntened, vagy sikeres, vagy áldott életet. Mert ritkaság az, bárhogy is szeretnéd, hogy ez a kettő szépen egybeessék. Én az áldott élet mellett döntöttem. Ezt kértem, erre vágytam, ezért iratkoztam be Jézus iskolájába, hiszen tanár az Úr, tankönyv a Bibliánk. Jól tesszük, hogyha készülünk nagyon. Nem jártuk még ki ezt az iskolát, mégis minden nap vizsga alkalom. Felelős vagyok családomért, munkatársaimért, szomszédaimért, környezetemért.
Uram, könyörülj környezetemen azáltal, hogy rajtam könyörülsz. Hogy a sátántól gonoszul gyötört, kötözött lelkek szabaduljanak bilincseikből, s oldjak magam is, Uram, először rajtam könyörülj. A nyelvemen, hogy mérge ne legyen, a szememen, hogy tisztátalanul senkit ne roncson, balgán ne kísértsen. A szívemen, hogy szeretetlenül veszni ne hagyjon senkit soha vészben. A kezemen, hogy adjon, lábamon, hogy jóra vigyen napról napra, míg e földön szolgálatom letelik. És hitemen, hogy legyen benne tűz. Uram, könyörülj környezetemen azáltal, hogy rajtam könyörülsz. Hazánkban sokan vannak, akik ébredésre, megújulásra várnak, vágynak, ezért imádkoznak is. Én is. De vajon nem vagyunk-e olykor mi magunk akadályai az ébredésnek? Ha fájni kezd majd, ami vagy, és ami nem vagy, bár lehetnél, majd ha bevallod végre, hogy sosem voltál igaz keresztjén, ha fájni fog, hogy annyian vannak, kiket megejt a tévhit, s ajkadról értük száll ima, akkor jön el az ébredés itt. Majd, hogyha bűnné lesz a bűn, s a Golgotához sírva érsz el, letenni ott mind keserűn, nem alkudva testtel és vérrel, majd ha hálát adsz Jézusért, s döntésed is végleg megérik, mert megtisztított az a vér, akkor jön el az ébredés itt. Majd, hogyha jobban érdekel, kik ők, akik vetnek, aratnak, s közéjük állsz, és nem leszel többé olyan fontos magadnak, mert látod már a tájat itt, amely aratásra fehérlik, s munkára lelkesít a hit, akkor jön el az ébredés itt. A további versek, vallomások már a megtett útra visszanéző, összegező, valamint az előre tekintő, Jézus Krisztust váró, az atyai házba készülő ember vallomásai. Te vagy a cél. Békességed, mint a folyóvíz, körülvesz és ölelve ringat. Te vagy a cél, te vagy a partja az álmaimnak. Te jössz felém a holnapokban, te integetsz tűnt napjaimból. Hozzád fogok elérni egyszer a földi lét határain túl, szegényen is, gazdag reménnyel, fáradtan is, örömre frissen. Lelkem kitör únt börtönéből, hogy szüntelen újjongja Isten. A csodák. Megmérhetetlen mélységek fölött te tudod csak, hogy jutottam át. Megfejthetetlen titkok a csodák, kegyelem szárnyak, lélek eszközök. Hanyatlik már a nap. Hanyatlik már a nap, hosszabbodnak az esti árnyak. Húnyó fények alatt állok, Uram, és egyre várlak. Hagyj néhány éneket még végig énekelnem, s ha nem jössz, én megyek, mihelyt szólítasz engem. Ami pedig most már a verseket illeti. Születnek fényből, árnyból, néha kínból. Egyek velem. Míg verselek, az életrajzom írom. Kit érdekel, honnan jön, s innen merre tart a vándor? Mit mond, ha mond? Imi egy ember a sok milliárdból, ki él, dalol. Miről, kinek, és meddig szól az ének? Van még idő? Imádság értem élő Istenének. Hallgatja ő,
és válaszol rá áldó ihletéssel sok szent szava. Vers lesz az is, hisz mind szívembe vésem, még tart a ma, hogy megköszönjem azt a nagy kegyelmet, amely elért, és rám is áll, s mely vétkeimre tellett a drága vért.